Ennyi férfi előadó mellett szóba jöhettem, amit látom, itt a túlnyomorészt fiúk vannak jelen. Hajrá lányok, tudjuk, hogy sokkal többet kell tenni azért, hogy oda jussunk mind a férfiak. Azt hiszem, hogy ezt a nők kollégák alátámaszthatják. És sokkal kevesebb időnk van arra, hogy a szakmával foglalkozunk, mégis el tudunk odáig jutni, mint a férfiak. Úgyhogy hajrá lányok, nem hagyhattam ki. Nem a szegedi kosárlabda egyletről szeretnék beszélni, hanem a szövetség által felépített tehetséggondozásról, ami ugye teljesen más rendszerben történik, és hogy csatlakozzam Balogh László intézetvezetőhöz, amit a bevezetőjében mondott, hogy bizony már kevés az, hogy a kiválasztott edzőknek a hatásköréből fakad az, hogy kit jelölünk ki tehetségnek, és kit nem. Most már elindult, hál' Istennek, egy olyan orvosi és szakmai háttér, amely ezt jobban alá tudja támasztani, és ahogy tapogatózunk folyamatosan a nemzetközi ismeretek között és a nemzetközi csapatoknál, ugye a válogatottnál próbálunk az információkat gyűjteni, ott próbáljuk az előttünk járó, úgymond már több évtizede ott mondjuk egy spanyol, cseh válogatottól információkat gyűjteni, hogy hogyan jutnak el odáig ezek a csapatok, hogy több sportágban mindig ott vannak az első háromban. Ott is azt mondják, igen, hogy megkérdeztük a spanyolokat, hogy mi az a csoda, amit ők csinálnak, hogy mindig ott vannak. És azt mondta, hogy 14 éves korukig regionális szervezésben történik a képzés, és semmi különös nincs ebben, csak futni kell, meg védekezni. Természetesen valószínűleg ez nem ilyen egyszerű, mert amikor összekerültünk az U16-os válogatottban a spanyolokkal, akkor azt hiszem, hogy ha atlétika versenyen indultak volna azok a kosárlabdázók, akkor több számban nyertek volna, szemben a mi játékosainkkal, akik fizikálisan valóban erősek, de talán egy kicsit több az accelerált gyerek, taktikailag kicsit előrébb vagyunk, mint a spanyol játékosok, és ez és ők sokkal nagyobb alapot, vagy nagyobb hangsúlyt fektetnek arra, hogy atlétikailag hogy vannak megalapozva a játékosok. Akkor mondanám, hogy a Magyar Kosárlabda Szövetségben hogy történik a kiválasztás. 13 éves korukban a gyerekek 4 régió központból ki vannak választva. Ez a 4 régió központ, ez Budapest, Szolnok, Sopron és Pécs. Itt 2 régió felügyelő van minden régióban, és itt egyértelműen az ő szemük alapján választják ki a gyerekeket. Egyébként idézőjelbe tettem ezt a kiválasztást, mert annyira kevesen vagyunk, hogy itt már nem kiválasztunk, hanem örülünk, ha jönnek a gyerekek, és tudunk annyi gyereket összeszedni, amennyi szükséges lenne. Ez körülbelül 45 gyermeket jelent országos szinten, akik majd egy 2 napos összejövetelen újra megmérettetésre kerülnek, és ott már egy adott korosztályra kiválasztott másik szövetségi edző választja ki ezt a 20 gyereket, akivel a továbbiakban dolgozik. Ez 14 éves korukban ugyanígy történik, vannak Heraklész-hetek a szövetség által meghatározott időpontban, ez általában tavaszi, őszi és karácsonyi szünetre esik, tehát ugye a tehetségnek fel kell áldozni valóban a szünetét, amikor a többiek kirándulnak és pihennek, akkor ők kosárlabdáznak. Most a TAO megjelenésével azért nagyon máshogy alakul itt a dolog, és nagyobb megtiszteltetésnek érzik a gyerekek azt, hogy foglalkoznak vele, hogy kapnak felszerelést, és támogatva vannak, igazán jó helyeken tudnak felkészülni, kiváló ellátással. Ezt ugye a szövetségnek is köszönhetjük, hogy támogatja. 14 évesen ez a 20 fő ugye részt vesz ezeken a képzőtáborokon, és egyetlen nemzetközi tornán vesz részt. 15 éves korukban szűkül, itt már 16-18 főre szűkítjük a keretet, és ugyanúgy működik a képzőtáborban a képzés. Az edző személye itt változik egyet, mert itt már azért
más szempontok alapján fel is segíts nekem, légy szíves, mert ráhívottam nekem a gépet, ahogy én nem tudom csinálni. Jó, így jó. Oké. Nem lehet sikeríteni? Nem tudod? Érdekes ugye, hogy mi a képzési szerterv az U13-tól U15-ig. Felmérések nincsenek. Ugye ez hiba, mint elmondhatjuk, hogy ez óriási hiba, hisz ne a 16-18-20 éveseket mérjük fel, mert a 20 évessel eleve már nem tudunk mit csinálni, viszont a 13-15 éves korban még már jól látható, hogy melyik gyerek atletikusan mire alkalmas. Elvek vannak, hogy mi az, amit meg kellene tanítani, a korosztályos követelményeket meghatározzák, konkrét feladatok sajnos nincsenek, most ezen dolgozik a stáb, hogy legyenek ilyenek is. A kapcsolat a klubedzőkkel és a képzés, valamint a kapcsolat a családdal, ez mind a megbízott edzőtervei alapján történik, nincsen egységes, meghatározott terv. Az U16-os tehetségek, ugye, kérdés, hogy tehetségek-e. A tapasztalat az, hogy aki U16-os válogatottban szerepel, az 50%-a nem éri el a felnőtt válogatottságot, vagy azért mert más pályára kerül, vagy családi okok, vagy sérülés, tehát az 50%-a sajnos nem marad meg, ami ugye azt mondhatjuk, hogy ez abból az okból fakadhat, hogy nem jól választunk ki. Az első hivatalos nemzetközi megmérettetésük van itt, az U16-os Európa-bajnokság. Itt a Szakmai Utánpótlás Bizottság és az elnökség által kinevezett edzők a megbízott. 20 fős keretből választjuk ki a 12 játékost. Itt már van stábja a válogatottnak, ami áll két edzőből, egy vezetőedzőből, egy csapatvezetőből, egy technikai vezetőből és egy masszörből vagy fizikoterapeutából, illetve a szövetség most már rájött a tudományos háttér szükségességére, és ezért pszichológus és orvosi háttér is rendelkezésre áll. Az évközbeni felkészülések a Heraklész héten történnek, de itt már van egy nagyon komoly nyári felkészülés az U16-os válogatottnak, ami az én vezetésem alatt általában 6 hét. És erre jön ugye rá az Európa-bajnokság, ami 10 nap. Az utánpótlás válogatott szakmai felelőssége most a 12-es, 13-as évben Farkas Sándor lett, aki a szövetségi kapitánya a magyar leánykosárlabdának, illetve női kosárlabda válogatottnak. Most a tudományos háttér felépítése elkezdődött, és ami óriási gondot jelent pillanatnyilag, az az egyesületek és a válogatott közötti egyesség, illetve közös munka. Ez az egyik legnehezebb feladatunk, gondolom, hogy itt a válogatott szakemberek megmondják azt a kluboknak, hogy mire van szüksége a klubokban levő játékosoknak, de tudnunk kell azt, hogy mi a klubedzőknek köszönhetjük azt, amit a gyerekek tudnak, és hogyha nincs közös megegyezés, akkor sajnos nehéz előrelépni a hiányosságokban. Kérdés ugye, hogy a tehetségek kiválasztásánál mi a fontos? Az a fontos, hogy alkatilag jó legyen, hogy mentálisan jó legyen, mert ugye ez nagyon ritka, amikor passzol a kettő, és mind a kettő jelen van. Engedjük, hogy az accelerált is az U16-os válogatottba kerüljön, vagy hagyjuk a tehetségeket, akik még nem olyan érettek, de az alkatuk alapján mondjuk egy 190 centis gyerek biztos, hogy nem olyan ügyes U16-os válogatottban, mint egy 170 centis. Hál' Istennek nekem meg volt a lehetőségem, hogy a tavaly előtti évben 6 darab fiatalabb játékost is a válogatott keretben tudhattam, és ennek meg volt tavaly az eredménye, mert Európa-bajnoki 3. helyet értünk el az A-divízióba. Ez az elmúlt 27 vagy 29 év legjobb eredménye volt. Az U16-os tehetséggondozás elindult a Magyar Olimpiai Bizottságnál, ahol részt vettünk egy ifjúsági olimpián. Ott követelmény ugye a dopingvizsgálat, illetve mindenféle orvosi vizsgálatot csináltak a lányoknál, és ennek folytatása is volt. Az idei évben ismét felmérések történtek, és orvosi vizsgálatok, ez teljesen új a kosárlabda körökben.
és ennek az eredményét a hónap végén fogjuk megkapni, és ennek alapján igyekszik a szövetség majd úgy megállapítani a feladatokat, hogy ezek az eredmények mérhetőek, és a feladatok után ismét mérhetőek legyenek, hogy úgy legyen felépítve ennek a 12 embernek, mert 12 ember vehetett részt, hogy ezekből a lányokból valóban felnőtt válogatott játékosok lehessenek. Tehetségcsoportokat kellett meghatároznunk idén. A vezetőedző kérte tőlünk, és érdekes, hogy az U20-as válogatottból kértek 8-at, az U18-asból és az U16-osból 8-8 játékos. Én úgy gondolom, hogy pont fordítva, tehát minél fiatalabb, annál több játékosra lenne szükség, mint megjelölt tehetség, mert az U20-ban már úgy gondolom, hogy ott már felnőtt játékosként kezelhetjük ezeket a gyerekeket, mert mondhatjuk, hogy fiatal csapat vagyunk, de az előttünk végzett csapatoknál mind 20 éves fiatalok vannak bevetve, és ők hozzák az eredményeket. Elmondanám még nagyon gyorsan, hogy egy nyári Európa-bajnokságra való felkészülés mivel jár. Július 20-tól július 31-ig táboroztunk, egy edzőtáborunk volt Szolnokon, itt 19 fővel kezdtünk, 13 edzésünk volt és 2 edzőmérkőzésünk. Második edzőtáborunk volt Budapesten, itt 15 fő volt már, ugye minden edzőtábor végén szűkítjük a keretet. 7 edzésünk volt, 2 felkészülési mérkőzésünk a holland válogatott ellen. Harmadik edzőtáborunk az Zalatarosban volt, 13 fővel, 6 edzéssel. Ez egy rövid összetartás volt, mert indultunk az Ifjúsági Olimpiai Fesztiválra. Ebben az évben így 2 főversenyt jelöltünk meg, az Olimpiai Fesztivált, illetve az Európa-bajnokságot. Az Olimpiai Fesztiválon 12 fő volt, már 5 mérkőzést is játszottunk, és 5 edzésünk volt. Itt is harmadik helyet értünk el. Ugyanazok vettek részt a spanyol válogatott kivételével, mint az Európa-bajnokságban. Tehát egy edzőtáborban plusz az EB-t összeszámolva 54 napot töltöttünk együtt, edzések száma 50 volt, a mérkőzések száma 20, felkészülési mérkőzés 6, az Ifjúsági Olimpiával 5 mérkőzés és az EB-n 9, és az otthon eltöltött pihenő mindez idő alatt 7 darab nap volt az utazással együtt. És igenis, aki tehetség, és erre építi az életét, az kibírta, és minden sérülés nélkül végigcsinálta ezt a menetet, és rengeteget tanult belőle. A csoportbeosztásunk az nehéz volt, de a csoportokból a spanyol lett az első, az olasz és a cseh. Itt mi csoportunk a másodikak lettünk, összességében harmadikak, és a végeredmény volt a spanyol, a cseh és a magyar válogatott lett a harmadik. Még gyorsan, ami nem olyan érdekes. A felkészülés kezdetén a legnagyobb hiányosságok az egy-egy volt, ez megint ugye az alapképzés hiányosságát tükrözi, bizony nem vagyunk atletikusan megalapozva, és az átadások, amit ugye a kézilabda oldalára már hallottunk, ugyanazokkal a problémákkal küzdünk, mi a kosárlabdában is, és mi a taktikában is le vagyunk valóban mi is maradva, olyan információkat nem tudnak a gyerekek, hogy a tábláról olvasható, mint a fart problémák, idő, támadóidő, az összjátékidő, tehát ezek mind-mind megtanulhatók. Akkor nem hallgatom tovább, még tudnék beszélni.